felső szint egykor kisebb szobákra volt bontva, ma már egy átgondolt, jól használható tér. A fürdőszoba kialakításánál a vendégek és a mindennapok igényei vezettek. A főhálószobában pedig abból hoztuk ki a legtöbbet, ami adott volt. Az emeleti nappali új szerepet kapott. A padlástér pedig külön világ. Szűkebb terek, fa, melegség, valódi faház hangulata. A cél végig ugyanaz maradt, pihenés és a lehető legjobb kihasználtság. Megmutatom az emeletet is. Lent már meséltem arról, hogy milyen szűk terek voltak és hogy alakítottuk át, ez itt fönt talán még látványosabb. Ahogy mondtam, a lépcső a másik irányba állt, oda érkeztünk, és itt, ahol most állok, volt egy ilyen kis L-alakú, hát szobának nem nevezném, lyuk, ahol épp hogy volt egy ágy, és be lehetett valahogy mászni mellé, valamint ott volt egy kisebb szoba. Ezen kívül a padláson ugye a szokásos vidéki házakban található kupleráj, és a falak mögött pedig szintén a fölösleges dolgok tárolását oldották meg. Nagyon jó karaktert ad az, hogy a padlást gyakorlatilag kibontottuk, és így ugyan alapterületre kicsi ez a fönti tér, de a magasság miatt egy nagyon nagy térérzetet ad, és ráadásul gyönyörűen látszanak az eredeti gerendák. Mutattam már a 4 villanyradiátort, ami a melegről gondoskodik télen. Erre még rá lehet segíteni ezzel a hűtő-fűtőklímával, de az elsődleges szerepe az, hogy nyáron se legyen meleg, úgyhogy ezzel nagyon szépen be lehet hűteni az egész tetőteret, és ettől a földszint is hűvösebb lesz. Itt fönt kiválóan lehet mozizni, társasozni, elég nagy a tér hozzá, és utána, hogyha nagyobb társaság jött össze, akkor ez a kanapé kinyitható, és itt is képen kényelmesen tudnak aludni. Gyertek, megmutatom a hálószobát. Itt láthatjátok a kéményt, ezt is igyekeztünk a bontott téglát, hogy visszaköszönjön, amit a nappaliban vagy a konyhában láttunk, ezt itt is megtartani, és a fönti szint különlegessége, hogy itt a lámpakapcsolók mindenhol így működnek, igazi rusztikus farmhouse stílust kölcsönözve. Több helyen mutattam már, hogy sikerült a telet megnövelnünk, itt is van egy érdekes műszaki megoldás. Ha megnézitek, ezek a támasztófák tartják a tetőszerkezetet, és sokkal sűrűbben helyezkedtek el, ott látszik a nyoma. Itt volt szintén egy ilyen gerenda, amit ha meghagytunk volna, akkor nagyon nehezen lehetne kihasználni a teret, viszont statikailag lehetett ritkítani, úgyhogy azt kivettük, és így pont befér ide az ágy. Ez egy kicsit esetleg gondolhatjátok, hogy kényelmetlen, de bőven el lehet mellette férni, viszont ezt már nem lehet kivenni. Mutatom a második fürdőszobát, ami itt fent található. A faburkolat itt is folytatódik, bár ha közel mentek hozzá, akkor láthatjátok, hogy ez is vinil. Azért volt szükség itt a természetes anyagot beburkolni ezzel, hiszen azért a fürdőszobába elkerülhetetlen, hogy némi víz kikerüljön, és akkor az megvédi a padlót. Mutatom a berendezést, ugyanúgy 90 centis zuhanykabin található itt, nagyon kényelmesen elférhetünk benne. Mellette kis szekrény, amit eredetileg nem ezzel a tetővel volt, de Barbara ezt is felpimpelte, sokkal természetesebbé tette vele. Valamint itt láthatjátok a lentihez hasonló ikás zsúrkocsit, más színben, és egy plusz pulttal kiegészítve. De van még egy szint is, e fölött található ez a kis galéria, és megmutatom, hogy juthattok fel oda. Ezt a létrát kell itt kiakasztani, lehajtani, és már jöhettek is föl. Igazi kis bekuckózós hely, és még felnőttek is fel tudnak jönni, és kellemesen ki tudják pihenni magukat. Itt eredetileg csak egy matracot tettünk le a földre, de aztán rájöttünk Barbarával, hogy sokkal jobb, hogyha egy kicsit meg van evelve, úgyhogy egy raklapágyat raktunk össze, valamint Barbara levadászott egy ilyen használt ládát is, ami, amikor megláttam, akkor kb. Úgy nézett ki, mintha szemétre való lenne, de gyönyörűen felújította, és egy nagyon jó stílusú kis tárolóhelyet hozott itt létre a galérián ebből.